Sziasztok! Örülök, hogy itt vagytok. Ez itt a Hungarian by Heart. Én Lilla vagyok, és ebben a videóban vegán hamburgert fogok készíteni. Már párszor csináltam amúgy ilyet, mindig kicsit máshogy sikerül. Ez egy lencsés, céklás burger lesz, és kezdjük is el, mert elég hosszú idő megcsinálni. Nekem nincs még ilyen konyhai mérleg, hogy le tudjam mérni, hogy mennyi egy fél kiló liszt, nincs ilyen mérlegem, szóval csak így szemre szoktam nagyjából rakni a hozzávalókat. Körülbelül ez fél kiló liszt, nem tudom, nagyjából, és akkor belerakom a lisztet egy nagy tálba. Kell egy kis csicseri borsó liszt is a buciba, a zsemlébe. Hát nem sok van itthon, ennyi, de a recept is csak egy keveset ír, úgyhogy rakok egy kicsit. Aztán a recept ír valamennyi sütőport, lesz majd élesztő is, de kell egy kis sütőpor is bele, legalábbis én ezt a receptet néztem, és ez így mondta. És én ilyen száraz porélesztőt használok. Én nem is láttam itt a Hollandiában a boltban rendes, friss élesztőt, sajnos. Kell egy olló. Szóval ezt a porélesztőt szoktam használni. Élesztő, amitől megkel a tészta, és szép, nagy lesz. Szóval porélesztőt használok. Az egész csomag belemegy. Akkor egy kis só. Hát, ezt sose tudom, hogy mennyit. Kanállal? Nem tudom. Oké, aztán kell rizstej. 400 ml rizstej kell. Hát, amúgy ahhoz van egy mérőkém. El is felejtettem, hogy van egy ilyen mérőkém, szóval ezt most nagyon jól ki tudom mérni. 400 ml rizstej, 4 deci rizstej, ja, körülbelül, meg még 100 ml víz. Szóval, ja, egy ilyen fél liter folyadékot fogok használni. És kell bele egy kanál olaj. Egy evőkanál olajat is rakok bele. Most összegyúrom a tésztát a kezemmel, szóval addig kikapcsolom a kamerát. Na, összegyúrtam a tésztát, nagyon elfáradtam, főleg a karom. Még mindig amúgy elég lágy, nagyon puha, elég lágy ez a tészta, de bevallom őszintén, soha nem emlékszem, hogy milyen volt legutóbb, és hogy milyennek kéne lennie, szóval mindegy, reméljük a legjobbakat, és most 1 órát pihentetni kell, szóval addig elpakolok, és előkészülök a lencsés cékla burgerekhez. Akkor már elkezdtem a zöldségeket, meghámoztam egy lilahagymát, és most a céklákat hámozom. Ez még nincs kész. És utána a céklát előbb felvágom kockákra, és utána ebben az aprítógépben fogom apróra aprítani. Szóval ilyen kicsi darabokra vágja a gép. Szóval itt van ez a 2 cékla, ezeket felkockázom, minden tiszta rózsaszín. Felvágtam a céklát, jó rózsaszín a kezem. Szerencsére csak a kezem, és még nem a pólom. Belerakom ebbe a gépbe, és felaprítom. Egy adag cékla már kész, szépen apróra vágta a gép, felaprította, és most a második adag cékla plusz a hagyma. És akkor itt van ez a
hipi-szupi gép. És már kész is. Tökéletes, apró darabok, cékla és a hagyma. Közben már megmostam a lencsét, szóval a lencsét is egy kicsit összeaprítom. Ígyni. Nem kell, hogy teljesen pépes legyen, csak egy kicsit apróbb. Ez is mehet bele. És akkor beízesítem ezt a lencsés, céklás, hagymás keveréket. Rakok bele egy kis paradicsompürét. Paradicsompüré. Mehet bele. Jó, aztán rakok bele nyilván sót, borsot, ilyen szárított gyömbérport. Most nem vettem friss gyömbért, ez is jó lesz. Aztán van itt ilyen currypor, ebből is rakunk egy kicsit. És egy kis mustárt. Nem tudom, kb. Egy kanállal. Még egy kicsit. Ennek olyan jó erős íze van. Rakok bele egy kis olívaolajat. Meg egy kis lisztet. Rakok bele egy kis lisztet is. Meg valószínűleg fog kelleni egy kis víz. Ebbe rakok egy kis vizet. És összekeverem. Egy jó kis masszát kell kapni. Egy dolgot tudni kell rólam, én nem szeretek főzés közben kóstolgatni. Hát igen, ez egy elég furcsa dolog, mert kóstolás nélkül nem tudom, hogy mennyire sós valami, mennyire mustáros, de nem szeretem megkóstolni a nem kész ételt. Vagy csak így együtt szeretem enni a dolgokat, együtt az összes dolgot, ami az ételhez tartozik, és nem szeretem így külön megkóstolni. Úgyhogy most sem fogom megkóstolni. Lesz, amilyen lesz. Meglepetés. Szerintem így jó is lesz. Ez már ilyen massza-szerű állag. Közben amúgy elfelejtettem, hogy még édesburgonyát is akarok sütni, szóval gyorsan azt is meghámozom és felvágom. Aztán sütöm a burgereket. Vagy mi ez? Hát ezt a céklás lencsés valamit sütöm. Aztán megnézem a tésztát a bucihoz. Édesburgonya. Meghámozom és felvágom. Olyan hülye vagyok. Most jutott eszembe, hogy nem is szoktuk meghámozni az édesburgonyát, amikor a sütőben sütjük. Na mindegy, már 2 meghámoztam. De ezt így hagyom. Én szeretem, ha jól megmosom mindjárt, de szeretem, ha rajta van amúgy a héja. Nem is tudom, mit csinálok. Végül úgy döntöttem, hogy 2 édesburgonya elég lesz, szóval a harmadikat majd holnap sütjük meg szerintem. Úgyhogy fel is vágtam az édesburgonyát, és rakok rá sót, borsot és egy kis olívaolajat. A sütő már melegszik, 200 fokon fogom sütni fél óráig. Akkor a sütő melegszik, elkezdem sütni ezeket a húspogácsákat, lencsepogácsákat, vagy nem tudom. Na, itt már meleg az olaj, úgyhogy mehet bele a massza.
Hú, ez lehet, hogy egy kicsit lágy. És még egy harmadik pont belefér ide. És most várjuk, hogy süljenek. Nem raktam bele fokhagymát. Ez a fokhagyma, elfelejtettem. Szóval most gyorsan a maradékba rakok fokhagymát. Itt sülnek szépen a kókuszolajban. Ezt már megfordítottam. Most megpróbálom megfordítani ezt. Jaj! Jó. És ezt is megfordítjuk. Gyere! Így. Hoppá! Sülnek szépen. Na, ezek már készen vannak. Most sül a második adag, és ennyi lesz, 6 darab lesz. És mindjárt csinálok itt egy kis tartármártást, majonéz, tejföl, ilyen növényi tejföl, meg mustár, sóbors. Felvágtam paradicsomot, meg kis csemegeuborkát, meg van saláta, úgyhogy jó lesz. Kész van az összes. A második adagra kicsit vastagabbak lettek, aminek szerintem a barátom örülni fog. Úgyhogy ez megvan. Na hát, eltelt egy óra, és kelt a tészta, de nem úgy néz ki, mint ahogy ki kéne néznie. Szerintem túl lágy volt. Szóval most összegyúrom, rakok hozzá egy picit több lisztet, megcsinálom a bucikat, és még egy órát pihentetni kell. Oké, akkor erre a lisztezett szilikon nyújtó deszkára, nem tudom, minek hívják, mert ez nem egy deszka, de valami szilikon dolog, erre kirakom a tésztát, és a kezemmel elnyújtom. Igazából a recept is azt írja, hogy nagyon lágy lesz a tészta, csak nekem eddig ennyire nem volt lágy. Mindegy. Biztos a videózás stressze. Nem, amúgy nem ti vagytok a hibásak. Jó. Egy kis liszt itt, egy kis liszt ott. Szerintem ti semmit nem láttok. Szóval itt van a tészta, és most ezzel a pohárral ilyen köröket fogok szaggatni. Szóval így, ilyen köröket fogok csinálni. Csak ehhez 2 kéz kell. Igen, szóval ilyen köröket kell csinálni. 6 darabot akarok. 6 kis kört. Itt egy kör, itt egy ilyen golyó, és belerakom a golyót a körbe, és a kört meg így rázárom. Így. És ez lesz alul, tehát megfordítom, és akkor itt szép, a teteje szép lesz. Na, itt vannak a kis bucik. Hát szerintem korábban, amikor csináltam, mindig szebbek voltak, de nem baj. Most ilyenek. Megsült a krumpli, ott van a céklás lencsés dolog, és most még egy órát várni kell, hogy ezek egy kicsit pihenjenek, és utána mehet be a sütőbe. Na, megsültek a bucik, kicsit összesültek, szóval egymáshoz érnek, de nem baj, majd szétvágom őket, és megcsinálom a hamburgereket. Saláta, egy paradicsom, és uborka, és egy kis édesburgonya,
és kész. Szóval ez a végeredmény, így néz ki a hamburger és a krumpli. Na hát remélem, hogy tetszett nektek ez a receptes videó, és köszönöm, hogy itt voltatok. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!